Hello, sziasztok, én Füstő Fecske vagyok, csak egy pont hatozunk, akkor a hosszú, rövid, köz, minden van, 102 ismert map, rövidről támadok most, egy gyerek, szépen kihedeztem, rövidre, még egy headshot, hát most a legjobb videókat válogattam össze, amelyekben olyan jól tudtam játszani, remélem tetszik, VP-vel, M4-jel, AK-val, Machine Gunnal tudok. Akkor itt egy gyerek, aki szivattam, későn nem tudott, akkor szedem a bombát. Rövidről jön a gyerek, nehezen, majdnem meg volt, na és most megvan. Nehezen, de megvan. Rövidről támad már megint egy gyerek. Hát akkor vannak ezen a szerven fönt elég sokan. Mármint mondtam az előbb, Machine Gun. Hát ezzel nem olyan jól tudok játszani. Mindig ő hát, úgy megy ezzel is. Amit látjátok, nem nagyon tudok játszani. Hát, nehezen be lehet adni vele. Akinek megy, az annak gratulálok. Itt van az admin. Ezt is ki lehet szedni. Még egy gyerek. Akkor hát haszon van. Még egy. Ennyi lett volna, sziasztok!